Sziasztok, Szabi vagyok, és ebben a videóban bemutatom nektek a Samsung egyik csúcs kategóriás hangprojektorát, mégpedig a Q930C Q-szériás prémium kategóriás hangprojektort. A 930-as egészen pontosan egy 9.1.4 csatornás hangrendszer, amelyhez egy nagy teljesítményű 8 szolos vezeték nélküli mélyláda mellett már egy vezeték nélküli háttérsugárzó szett is érkezik a csomagban, így rögtön egy teret betöltő hangrendszert kapunk, nincs szükségünk egyéb kiegészítőre a tökéletes hang érdekében. Az eszköz rendelkezik középsugárzókkal, felfele irányított hangszórókkal és oldalsó hangszórókkal egyaránt, így képes a vezeték nélküli Dolby Atmosra is, amellyel igazán meggyőző a háromdimenziós térhangzás. A hangprojektor persze számos hangzást segítő funkció is támogatja, ilyen például az AVA rendszere, ami bekapcsol, ha éppen külső zavaró hangot észlel, vagy a Space Fit Sound Pro, ami képes az adott szobára optimalizálni a hangbeállításokat, ráadásul már a mély hangokat is. Természetesen a Q-Symphony 3.0 sem maradhatott ki a Q930C-ből, ugyanis ezzel a tulajdonsággal képes elemezni a hangot, majd a csatornák szeparálásával, illetve a TV és a hangprojektor hangszóróinak egyidejű használatával fokozza a térhangzást és növeli a hangélményt. A standard hangmódok mellett elérhető az adaptív hangmód is, amely elemzi a tartalmat és annak megfelelően állítja be a hangzást. Különböző típusú tartalmakat tehát másképpen fog hangban megjeleníteni, így legyen szó foci meccsről, sorozatról vagy éppen a híradóról, mi mindig az ezeknek megfelelő hangbeállításokkal tudjuk élvezni az adott tartalmat. Játék közben pedig bekapcsol a Game Mode Pro funkció, ami szintén az adott típusú játékra optimalizálja a hangzást, és ennek megfelelően emeli ki a speciális hangeffekteket. A hangprojektor kialakítása egyébként rendkívül letisztult és tökéletesen illeszkedik a csomagban lévő mélyládához és háttérsugárzóhoz egyaránt, így bármely környezetbe be tudjuk illeszteni. Egy csúcskategóriás hangprojektorból persze az okos funkciók sem maradhatnak ki, így került bele Tap Sound is, amivel egyetlen érintéssel azonnal tükrözni tudjuk a telefonunk hangját a hangprojektorra, illetve a Wi-Fi és Bluetooth csatlakozás is elérhető, további lehetőségek véget. A Q930C tehát nem csak hangzásban csúcskategóriás, de megjelenésben és funkciókban is kifogástalan. A csomaghoz tartozó 8 szolos vezeték nélküli mélyláda és vezeték nélküli háttérsugárzók egy nagyon jó szettet eredményeznek, amelyek segítségével könnyedén igazi moziszerű hangzást érhetünk el.